a 13. havi nyugdíjat a brüsszeliek el akarják venni. Ez egy hazugság, és ezt a miniszterelnök is pontosan tudta. Mégis kitartóan súlykolták. Brüsszel most a 13. havi nyugdíj eltörlését követeli. Hírként közölték, megkonzultálták, aztán teleplakátolták vele az egész országot. Olyan régóta ismerjük ezt, hogy szinte már fel sem kapjuk rá a fejünket. De hogyha egy hazugságot 6 hónapon keresztül ismételnek, és az ismételgetésre 3 milliárd forintnyi közpénzt költenek, akkor érdemes néhány percet szánni az igazságra is. Állj ki a Telexért adód 1%-ával. telex.hu/1%. A nemzeti konzultáció ötlete éppen 20 éve pattant ki a Fidesz vezetőinek fejéből. Már akkor egyértelmű volt, hogy kampányeszköznek szánják. Azt viszont még nem sejthettük, hogy milyen sokba fog ez nekünk kerülni. Az RTL számításai szerint 2010 óta körülbelül 70 milliárdot költött a kormány az irányított kérdések kiküldésére és népszerűsítésére. De vissza a 13. havi nyugdíjhoz. Amikor a kormány Brüsszelről beszél, akkor általában az Európai Bizottságra gondolnak. Ezért Márton Balázs, a Telex Európai Uniós ügyekkel foglalkozó szakújságírója a bizottság online napi sajtótájékoztatóján kérdezte ezeket a bizonyos bürokratákat. I can be totally clear on this. It's simply not true that the EU institutions have demanded Hungary to abolish the 13th month's pension, because any decision on the 13 months pension is for the Hungarian government to take, and obviously Commission is committed to promote fair, adequate and sustainable pensions around the European Union. Tehát az Európai Bizottságnak nem az a feladata, hogy minden egyes részkérdést szabályozzon, hanem tényleg az, hogy fenntartsa azt az állapotot, amikor működik az EU. És ez az kell, hogy például egyik tagállamot se kelljen kimenteni azért, mert túlköltekezik. És ezt hogyan oldja meg, az alapvetően a tagállamra van bízva. Szóval arra valójában nincsen semmilyen jogi lehetősége a bizottságnak, hogy elvegye a magyaroktól a 13. havi nyugdíjat. De akkor mégis mire alapozza ezt a kormány? A kormány 2 hivatkozási alapot szokott bedobni. Orbán Viktor például októberben az akkori EU csúcsra menet egy Facebook bejegyzésben jelezte, hogy itt mindenféle gazdasági intézkedést akarnak lenyomni a torkán, többek között a 13. havi nyugdíj eltörlését, de ő ezt nem fogja hagyni. Aztán ezen az ülésen egyáltalán semmilyen szó nem esett a 13. havi nyugdíjról. Csak olyan témákat tárgyaltak, amiket korábban már az EU-ügyi miniszterek megismertek. Majd estére a kormányfők és államfők mindent egyhangulag elfogadtak. Tehát ha itt bárki el akarta törölni a 13. havi nyugdíjat, akkor azt Orbán Viktor is jóváhagyta. Utána egy másik hivatkozási alapot rántottak elő, erről még Rogán Antal is beszélt decemberben. Európai Bizottság kérésére kellett felvennünk olyan szakértőket, akik a nyugdíjrendszer állapotát és a magyar nyugdíjrendszert elemezték. Ő ugye a helyreállítási alapért cserébe bevállalt jelentésre gondolt, amit egy gazdasági szervezet, az OECD készített el Magyarországnak. Ezt feltételként vállalta a magyar kormány, azért, hogy hozzáférhessen egy egyszeri helyreállítási alaphoz, amit az EU biztosít. Javaslatokat is tettek, amelyekben szerepel a 13. havi nyugdíj megszüntetése. Ebben a jelentésben 10 darab ajánlást tettek, ezek közül is válogathat a magyar kormány, ebből egy olyan volt, ami önmagában érintette volna a 13. havi nyugdíjat, de itt sem arról volt szó, hogy töröljék el, hanem arról, hogy egy indexált plafont vezessenek be erre. Listát kapott a kormány, amiből válogathat, nem arról van szó, hogy akkor most mind a 10-et végre kell hajtani, különösen úgy nem, hogy van, ami több elemnek a keveréke. De ennek az oka az, hogy fenntartható legyen a nyugdíjrendszer, és ez egész Európában és az Európai Unióban egy kihívás, hogy ahogy általában ezek a társadalmak öregednek el, egyre kevesebb dolgozóra jut, egyre több nyugdíjas. Elemzés következik Barnával. A köztévébe behívott szakértő viszont már majdnem meggyőzte saját magát arról, hogy nincs is semmilyen kihívás a 13. havi nyugdíj fenntartásában. Közgazdaságilag ugye azt mondhatják, hogy más területről van elvéve az a pénz, de ez ugye nyilván nem igaz ilyen szempontból, és
ettől fogva különböző módszertanokat találnak ki arra vonatkozóan, hogy ezt hogy lehetne kurtítani. Az Európai Unióban egy olyan intézményrendszer működik, ami nem csak a következő választásig lát el, hanem egy kicsit nagyobb léptékbe is tud időben gondolkodni, és ezért szorgalmazzák ezeknek a problémáknak a megvizsgálását. A Fidesz részéről persze különösen cinikus azzal riogatni, hogy valakik valamilyen nyugdíjat nem fognak megkapni, hiszen ők maguk elég sokat rontottak a nyugdíjrendszer hosszú távú fenntarthatóságán. 2010-ben, fél évvel a hatalomra kerülése után a Fidesz kormány 3000 milliárd forintot vett el a magánnyugdíjpénztáraktól. Ezt a hatalmas vagyont, ami az akkori GDP nagyjából 10%-ával volt egyenlő, 5 év alatt eltapsolta a kormány. Ebből az összegből se az államadósságot nem sikerült tartósan csökkenteni, se a nyugdíjrendszert nem fejlesztették. Tehát a Fidesz hiába van hatalmon 15 éve, a valódi problémák megoldása helyett inkább nem létező ellenfelek ellen vívnak nem létező csatákat. Sajnáljuk, Herr Weber, a 13. havi nyugdíj marad.